Heves, Nógrád és Jász-Nagykun Szolnok megyéből érkezett a legkevesebb jelentkezés országos viszonylatban a Virágos Magyarország versenyre, így a régióvezető arra buzdítja a településeket, hogy adják be jelentkezésüket, amit május 31-ig tehetnek meg. Ez a verseny az, aminek csak győztese van, eleve a kulturált település kép az ott lévő közérzetére van hatással egy ápolt, kulturált, virágos környezet, ami mindenképpen ez a hozadéka. Mindenképpen nagyon fontos megemlíteni, ugye, hogy a kulturált, virágos környezet, a vendégvárás, az mindenképpen növeli a településnek az idegenforgalmi vonzerejét. Idén ünnepli 25 éves jubileumát a Virágos Magyarország verseny, ez alatt az idő alatt több mint 6000 település között 1490 díj talált gazdára, ebből több mint 20-at tudhat magáénak Eger. A Városháza üvegtermében tartott toborzón Habis László polgármester elmondta, városunk kezdetektől részese a mozgalomnak. Elhangzott, a 25. évforduló alkalmából a szervezők egy jubileumi díjjal is készültek, minden résztvevőnek facsemetéket adományoznak, a közönségszavazatok alapján pedig kihirdetik a legvirágosabb úti céldíjat is. A szervezőbizottság elnöke elmondta, a versenyen a zsűri nem csak a virágokat értékeli. A 100 pontos rendszerben a zöldnek van a legnagyobb jelentősége, a zöld felületeknek 50%, ezen belül jó indulattal azt mondhatom, hogy 10% maga a virágos növénykiültetés, egy tizede az egésznek a turisztikai vonzerő, ezen kívül az önkormányzat felkészültsége, a civilek bevonása és a környezetvédelem, fenntarthatóság, környezeti nevelés, az utóbbi 15-15 az önkormányzat 10%-ban részesedik. Az idei versenyre tehát a hónap végéig jelentkezhetnek a 100 fő lakosságszám alatti és feletti falvak, az 50 000 fő alatti és feletti városok, illetve a fővárosi kerületek a virágosmagyarország.hu oldalon.